Ez egy életforma, erre születni kell. A bajban ők segítenek, haver. A tűzoltók ott vannak, ha gáz van. Szembe szállnak, bármivel bátran. 105 utána villan a kék lámpa, és hősiesen mennek a lángba. Tiszteletemet mutatom nekik, a dolgukat teszik, de észre sem veszik az emberek, hogy mennyi a köszönet, ami nekik járna. Ők élnek a mában, önzetlenül küzdenek értünk, már régen megmentenek, mire magunkhoz térünk. A lánglovagok aludj nyugodtan, vigyáznak rád, becsüld meg őket és ezt a munkát, ja. És ezt a munkát, haver, hidd el nekem, lehet bármi a tűzoltó, szembe mer vele szállni. Ahonnan mások iszkolnak, oda ők mennek, bátran indulnak. A lánglovagokat hívhatod bátran, tutira ott lesznek, hogyha gáz van. Amitől a másik pánikol, azzal küzdenek meg, bárhol és bármikor. Tűzbaleset, bármi dráma, ők készen állnak, mindig a mára. Miközben a címer a glórián, velük a védelemben Szent Flórián. A tűz katonája, a piros teherautó szirénája, ha bekapcsol. Irány a terület, éperen nyitva tartják a szemüket, nem állnak le. Ösztönösök, sajnos nem becsülik őket az öltönyösök, pedig akármi végbe megy, nekik köszönhetőek sokszor az életek. Naponta kell átéljenek újabb és újabb veszélyeket, legyen az eszedbe 105 a bajban, és a tűzoltó azonnal pattan. Haver, hidd el nekem, lehet bármi a tűzoltó, szembe mer vele szállni. Ahonnan mások iszkolnak, oda ők mennek, bátran indulnak. A lánglovagokat hívhatod bátran, tutira ott lesznek, hogyha gáz van. Amitől a másik pánikol, azzal küzdenek meg, bárhol és bármikor. Haver, hidd el nekem, lehet bármi a tűzoltó, szembe mer vele szállni. Ahonnan mások iszkolnak, oda ők mennek, bátran indulnak. A lánglovagokat hívhatod bátran, tutira ott lesznek, hogyha gáz van. Amitől a másik pánikol, azzal küzdenek meg, bárhol és bármikor. Jelen riasztás. Egyes fecskendőr, egyes fecskendőr. Vízszállító, vízszállító.